Lee Epps nagyon jó barátom volt. Közel álltunk egymáshoz, mintha testvérek lettünk volna. Aglegény volt, jól fizető állással. Pénze volt, de a nőknél nem volt szerencséje. Olvashatjuk az ohiói Don Owens szavait a Fate nevű okkult magazin 1969. szeptemberi számában. Magányos emberként élt. Nem barátkozott könnyedén, de mi szerettük őt. A feleségemmel, Ethellel is jól kijöttek egymással. Hugocskámnak hívta őt. Évekig egy környéken éltünk, aztán más városba vitte az élet. Attól kezdve főleg telefonon tartottuk egymással a kapcsolatot. 1968. október 26-án este 10 óra 30-kor Lee felhívott bennünket telefonon. Én nem voltam otthon. Feleségem vette fel a kagylót, és azonnal felismerte Lee hangját. Úgy tűnt, hogy sürgős dologról volt szó. Ethel azonnal nyugtalankodni kezdett, amiatt, ahogyan és amilyen keveset beszélt. Megpróbálta visszahívni, de nem volt válasz. Lee üzenete a következő volt. Hugocskám, mondd meg Donnak, hogy nagyon rosszul vagyok. Soha nem éreztem magam ilyen rosszul. Mondd meg neki, hogy lépjen velem kapcsolatba, amint hazaér. Nagyon fontos lenne, Hugocskám. Az üzenet Don számára legalább annyira nyugtalanító volt. Amint hazaért, azonnal felhívta Lee-t, de válasz nem volt. Újra és újra hívta, de hiába. Ami ezután következett, az teljesen lesokkolta őket, sokkal jobban, mint maga az üzenet. Aznap éjjel később megtudták, hogy Lee kómába esett a tőlük 6 háztömnyire lévő Mercy kórházban. Pontosan 10 óra 30-kor pedig meghalt. Pontosan akkor, amikor a telefonhívás érkezett. Ethel beszélt vele, és felismerte a hangját. Owensék váltig meg vannak győződve arról, hogy a vonal másik végén Lee volt. Mit üzen számunkra az életvégi pszichológia? Milyen anomáliás élményeket élhetünk át az élet vége kapcsán? Mi a mai tudásunk a halál közeli élményről? Mit tudunk a holtak jelenlétének észleléséről? Felhívhatnak-e bennünket a holtak? Segíthet-e a holtakkal való kapcsolatba lépés a gyásszal való megküzdésben? A Hamu 4. évadjának 4. Életvégi élmények című epizódjában ezekre a kérdésekre keresem a választ. Polyánki Balázs vagyok, a csatorna házigazdája és a blackribbon.hu tulajdonosa. Induljunk el, és keressük meg együtt a válaszokat. Mit üzen számunkra az életvégi pszichológia? Dr. J. Kim Pemberthy, a Virginia Egyetem DOPS, azaz Division of Perceptual Studies, magyarul észleléssel kapcsolatos kutatások tanszékének klinikai pszichológusa, az életvégi, spirituális, anomáliás és transzcendentális élmények kutatója. Vizsgálatainak középpontjában a halálfélelem, a haldoklás segítő családi rendszerek erőforrásai és a haldoklók élményei állnak. A halál közelségébe kerülő személyek élményei kapcsán különféle pozitív hatásokat figyelt meg. Azt a kérdést teszi fel, hogy miképpen lehetne ezt megtanítani azok számára is, akik nem élnek át ilyen élményt. Hogyan érheti el bárki, akár fiatal korban is ezt a transzcendens tudást, amivel saját életét teljesebbé teheti.
Pácienseit arra ösztönzi, hogy táncoljanak, zenéjenek, énekeljenek, meditáljanak, végezzenek kontemplációs gyakorlatokat. Hallják meg, ami hívja őket. Ez segít számukra a jelen pillanatban létezni, és aktiválni agyuknak azt a részét, ami a tiszta jelenlét, a transzcendentális tudatosság, a csúcsélmények és a flow élményének létrejötte mögött áll. Véleménye szerint az életvégi élmények sokat mondanak arról, hogy mik vagyunk mi, emberek. Amikor megvizsgáljuk az ADC, After Death Communication, azaz halál utáni kommunikációs élményeket átélők beszámolóit, kiderül, hogy azok univerzálisak, és jellemzően szerettük halála után 1 éven belül jelennek meg. Élményük az, hogy egy ismert vagy szeretett elhunyt személy lép velük valamilyen módon kapcsolatba, amelynek életükre tett hatásai jelentősek. Ezért a szakirodalomban STE, azaz Spiritually Transformative Experience, spirituálisan transformatív élmény kifejezéssel is utalnak rá. Gyászolók közötti előfordulási gyakorisága 70% körül mozog, de talán még ennél is magasabb, mert számos ADC-t átélő gyászoló élményeit nem mondja el másoknak, nem osztja meg orvosával vagy pszichológusával, mert fél, hogy bolondnak nézik őt. Azt gondolják, hogy csak halucinál, hazudik, kitalálja, vagy valamilyen kábítószert szed, és annak a hatása alatt áll. Ezen felül ott vannak a tanszék által tanulmányozott halálközeli élmények, amelyek szintén sokkal gyakoribbak, mint azt gondolnánk, és amit később közelebbről is szemügyre veszünk. Az angolul NDE, azaz Near Death Experience kifejezéssel leírt jelenség egy olyan élményre vonatkozik, amelyet az ember akkor él át, amikor meghal, vagy majdnem meghal, és az ezzel kapcsolatos tapasztalatait később felidézi. A szakirodalomban utalnak rá RED, Recalled Experience of Death, halállal kapcsolatban felidézett élmények néven is. Penberthy szerint a halálközeli élmények kapcsán azt látjuk, hogy viszonylag kevesen tudják felidézni az alatta átélt emlékeiket. A felnőtt lakosság körülbelül 10-15%-át érinti a jelenség. Adataik szerint azok között, akiknek a szíve leállt, de sikerült azt újraindítani, hozzávetőlegesen 30%-uk számol be halálközeli élményről. Mivel ilyen sokan átélik az ADC és NDE élményeit, ezért nem nevezhetjük furcsának azokat. Normális tapasztalásról van szó. A kutatókat pedig az érdekli, hogy jobban vagyunk-e tőlük, jobban gyászolunk-e, úgy érezzük-e, hogy nem vagyunk egyedül. Ezek az igazán fontos kérdések. Penberthy kiemeli, hogy ezek a különleges élmények lehetnek negatívak is. Létezik maladaptív, azaz alkalmazkodást nem segítő, hanem azt akadályozó oldala is. Az ADC kapcsán a negatív élmények aránya 15% alatt van. 85% számára a halál utáni kommunikáció pozitív élmény. Leggyakrabban arról számolnak be, hogy kapcsolódnak elhunyt szeretteikhez, folytatást élnek meg a kapcsolataikban, és félelmük a halállal szemben csökken. Az élmény hatására sokkal spirituálisabbak lesznek. Ez nem vallásosságot jelent, hanem egyfajta személyes hit erősödik meg bennük a transzcendenciát illetően. Az életvégi élményeket kutatók számára a fő kérdés az, hogy
miképpen javíthatjuk a minőségét annak az időnek, amelyet igazán nehéz helyzetekben kell töltenünk. Hogyan teszik jobbá ezek a különleges élmények a haldoklást, a halált és a gyászt. Anomáliás élmények. Sharon Hewitt Rowlett, a New York University analitikus filozófusa szerint a tudósok, amikor valamit kutatnak és megismernek, rendszerint igyekeznek mindent megmérni, felcímkézni, logika és matematika segítségével elemezni és következtetéseket levonni. De amikor anomáliás élményeket akarunk megismerni, akkor ez a megközelítés cserben hagy bennünket. A tudományos paradigma nem működik. Ezért valami újra van szükség ezen a területen, ami segít ezeket a jelenségeket leírni és megérteni. A különleges élmények vizsgálata a tudatosság kutatásának területére visz bennünket. A mai napig nincs egyetértés abban, hogy mi is a tudatosság, miért létezik. Nem tudjuk, hogy belső élményeink pontosan hogyan teremtik meg valóságunkat. Jogos a kérdés, hogy testünk vagy agyunk miért pont ilyen halálközeli élményekben részesít bennünket, és nem valami másban. Mi a kapcsolat a tudatosság és a fizikai világ között? Nem tudjuk. Rowlett abban hisz, hogy a következő 100 évben megszületnek azok a válaszok, amelyeket ma még nem tudunk. A régi gondolkodásmódot fel fogja váltani egy új paradigma. Ez azért lesz így, mert egyre több olyan tagja van a mainstream kutatói közösségeknek, akik kezdik megérteni egy hiányzó láncszem fontosságát, ami nem más, mint az anomáliás élmény. Ma egyre több tudományos cikk jelenik meg például arról, hogy fizikai világunk úgy változik meg, ahogy tudatosságunk megváltozik, bár ezekre még mindig ferdeszemmel néznek az ortodox tudósok. Megjelenésük azonban indikálja azt, hogy változás fog bekövetkezni ezen a téren. Hogy fog kinézni ez az új paradigma? Nem tudjuk még, de az biztos, hogy ha a hiányzó láncszemet megtaláljuk, akkor az sok mindent meg fog magyarázni a teljes képpel kapcsolatban. De mivel ezt még nem találtuk meg, nagyon nehéz az embereket kihúzni a régi, elavult gondolkodásmódból. Rowlett szerint az új paradigma azzal lesz kapcsolatban, hogy valahol létezik egy globális szervező alapelv az univerzumban, ami a jelentés szintjén fejti ki hatását. Nem lokalizálható sem térben, sem pedig időben. Ez a valami, amelyet egyesek kozmikus tudatosságnak vagy kvantummezőnek neveznek, felelős az általunk átélt jelentésteli élményekért. Vannak azonban olyanok is, akik a szigorú tudományosság paradigmáját követik, akik szerint ezekért az élményekért csupán a véletlen a felelős. A véletlen egybeesések azonban jelei lehetnek egy olyan mintázatnak, amit még mi nem értünk meg. Ha úgy állunk hozzá, hogy minden, ami a tudomány mai paradigmáján kívül esik, az nem létezik, akkor azzal sok mindent elveszítünk. A véletlen egybeesések ablakok azokhoz a különleges élményekhez, amelyekkel mindennapi életünk során találkozhatunk, és értékes információt nyújthatnak számunkra. Dr. Dean Radin Entangled Minds, Összefonódott elmék című könyvében ennek kapcsán arról ír, hogy a realitás világában minden össze van kötve mindennel, és amikor ennek alkalmanként tudatába kerülünk,
azt különleges, más szavakkal paranormális, anomáliás vagy noetikus élményként éljük át. Kétség kívül nehéz ezekben az esetekben, hogy az eredetüket meghatározzuk, de bármi is okozza anomáliás élményeinket, az a téren és időn kívülről fejti ki a hatását. Carl Jung a szinkronicitás szót használta ennek a jelenségnek a leírására. Mi van, ha a világ nem úgy működik, hogy a jelen pillanat befolyásolja a következőt, a jelent pedig az előző pillanat? Mi van, ha inkább az alapján magyarázhatjuk ezeket az élményeinket, hogy azok milyen jelentést hoznak létre számunkra? Ez érvényes lehet arra a területre is, amelyet Laurent Kasprowicz francia szociológus tanulmányoz. Nevezetesen olyan telefonhívásokat, amelyek a holtaktól származnak. Olyan események is vannak ezek között, amelyek során az elhunyt üzenetét üzenetrögzítő veszi fel. Ami még ennél is furcsább, hogy ezek a felvételek gyakran spontán módon maguktól le is törlődnek. A gyászoló egyszer vagy kétszer meghallgatja azokat, és utána eltűnnek. Minden magyarázat nélkül. Az összes többi üzenet ott marad, de ez eltűnik. Hogyan magyarázhatjuk ezt? Rowlett szerint talán egy rendező elf hozza létre azzal, hogy vágyainkat és szükségleteinket figyelembe veszi, és azok számára, akik hisznek a túlvilágban, ez megjelenik. Lehet, hogy valójában a gyászolók szükséglete számít ezzel kapcsolatban. Hitük befolyásolhatja azt a valóságot, amelyet élményükben megélnek. Számukra van jelentése. Míg azok, akik ilyen dolgokban nem hisznek, azoktól ezek a valószínűségek és azok megjelenései elsétálnak. Ők nem is élnek át ilyen anomáliás élményeket. A hit így befolyásolhatja azt az objektív valóságot, ami körbevesz bennünket. Máig megválaszolatlan kérdés, hogy amikor anomáliás élményt tapasztalunk meg, akkor azért milyen mértékben vagyunk mi magunk felelősek? Mennyi származik a mi világunkon túli síkról ebben az élményben, ami túl van vágyainkon, kívánságainkon és projekcióinkon? Ezen a ponton találkozunk a legnagyobb nehézséggel, minden életvégi, halál körüli, a halálon túli jelenség természetét és bizonyítékát illetően. Halálközeli élmények. Dr. Kenneth Ring, az IANS, azaz International Association for Near-Death Studies, magyarul a halálközeli élményeket kutató nemzetközi társaság alapító elnöke, emeritus pszichológia professzor a Connecticut Egyetemen. A halálközeli élmények kutatójának jegyzetei című könyvében ezeket az élményeket utazásnak nevezi, amelyek szerinte se nem abnormálisak, se nem patológikusak. Arra a következtetésre jut, hogy a kutatási eredmények legfontosabb üzenete nem a túlvilággal vagy a halállal, hanem az élettel kapcsolatosak, azaz, hogy éljünk teljesebb életet. Most. Ring ír az olyan komoly etikai kérdésekről is, mint például a halálhoz való jog, és megtámadja azt a nézetet, ami szerint a halál utáni lét csupán egy fantázia. Dr. Bruce Greyson, a Virginia Egyetem orvosi karának viselkedéses idegtudomány és pszichiáter professzora After, azután című könyvében foglalja össze az NDI kutatás 50 évét. Kiemeli, hogy Raymond Moody 1975-ben megjelent Life After Life
Élet az élet után című könyvében vezette be a Near-Death Experience fogalmát, ami rengeteg kutatást indikált a területen, amihez számos módszertani kihívás tartozik. A kutatók eleinte például elfogult mintákkal dolgoztak. Olyan emberekkel, akik el akarták mondani saját halálközeli élményeiket. Ezek az emberek jó verbális képességekkel rendelkeztek, és olyan pozitív élményeik voltak, amelyeket másokkal meg akartak osztani. Csak a későbbi úgynevezett cohorts vizsgálatok mutattak rá arra, hogy nem minden élmény pozitív. Az is nehézség, hogy legtöbben élményeiket csak metaforákkal tudják leírni. Azt mondják, hogy nem tudom elmagyarázni, vagy erre nincsenek szavak. Élményeiket pedig valahogy így ecsetelik. Olyan volt, mint egy alagút, de nem az volt, de leginkább ahhoz hasonlított. Kiderült, hogy sem a vallási hovatartozás, sem pedig a kulturális háttér nem befolyásolja ezeket az átélt élményeket. Ezek a változók csupán azt befolyásolják, hogy a nyelvben milyen eszközök segítségével írják le magát az élményt. Említettük már, hogy nem mindenki hajlandó beszélni halálközeli élményéről. Félnek attól, hogy nevetségesség tárgyává válnak, bolondnak címkézik, vagy félreértik őket. Ez kutatási szempontból azért nehézség, mert nem tudjuk elérni az élmények átélőit. A korai kutatások egymástól elszeparáltan indultak meg, és az egyetemek nem fogtak össze. Egymástól függetlenül elemeztek. Nem volt standard módszer, és nem ugyanazokat a kérdéseket tették fel az alanyoknak, így eredményeik is különbözőek voltak. Egyesek az érzelmi állapotokat nézték, mások inkább olyan paranormális vonatkozásokkal foglalkoztak, mint az OBE, azaz Out of Body Experience, magyarul a testen kívüli élmény. Az 1980-as években Grayson kidolgozta a Near-Death Experience Scale, azaz halálközeli élmények skálája nevű standard eszközt, ami jelenleg több mint 20 nyelven elérhető, és már kutatások ezrei során alkalmazták a világ minden táján. Elterjedt az NDI kutatásban a longitudinális vizsgálat is, ami azt jelenti, hogy vissza tudnak menni ahhoz a személyhez, akit például az 1980-as években vizsgáltak, és újra meg tudják vizsgálni. Meg tudják nézni, hogy emlékeik miképpen változtak meg az élménnyel kapcsolatban. Tudjuk ugyanis, hogy az emberek általános emlékei idővel átalakuláson mennek keresztül. Ez azonban az NDI élményekre úgy tűnik, hogy nem érvényes. Azok idővel sem változnak, konzisztens marad. Az egyének az élményeiket így írják le. Valóságosabb a valóságosnál. Ezt nehéz mérni, mert hogyan állapítsuk meg, hogy egy élményben mi valóságosabb, mint valami más. De ennek ellenére következetesen ezt mondják. Ha azonban megvizsgáljuk az NDI élményeket, az emberek életének más élményeit, és olyan eseményeket, amelyek igazából nem történtek meg, akkor azt látjuk, hogy az NDI emlékek pont olyanok, mint a való élet emlékei, és nem olyanok, mint az elképzelt eseményeké. Ilyen vizsgálatokat számos egyetemen elvégeztek, és ugyanazt kapták az USA-ban, mint Belgiumban vagy Olaszországban. Olyan kutatásokat is végeztek, amelyekben mérték a személyek agyhullámait, miközben felidézték ezeket a különféle típusú élményeket.
Kiderült, hogy az ND élményeket felidézők EEG mintázata megegyezik azzal a mintázattal, amelyet azok esetében látunk, akik valós élményeket idéznek fel. Ettől a mintázattól eltér viszont azoké, akik álmokat vagy hallucinációkat idéznek fel. Ezeken felül az ND beszámolókban jellegzetes mintázatokat találunk. Jellemző, hogy hosszantartó változás következik be a gondolkodásban. Az gyorsabbá válik és tisztább lesz, mint valaha volt. Legtöbben arról számolnak be, hogy az idő elvész abban a másik realitásban. Hirtelen megvilágosodás éri őket. Megértenek mindent, életük teljességével kapcsolatban, amelyet át tudnak tekinteni az élmény során. Számos esetben újra élnek bizonyos élményeket az életükből, de nem csak a saját maguk szemszögéből, hanem másokéból is, akik abban részt vettek. Olyan dolgokat tanulnak ennek során például, hogy amikor másokat bántunk, akkor valójában saját magunkat bántjuk. Más szavakkal az ND élményben átélik azt a fájdalmat, amit egykor ők okoztak másoknak. Stabil változás következik be érzelmi állapotaikban is. Béke, öröm, kozmikus egység, feltétel nélküli szeretet és jólét járja át őket. Hosszantartó változás áll be az anomáliás vagy paranormális élményekhez való viszonyulásaikban is. Mindennapi érzékeik sokkal élénkebbek lesznek, mint valaha. Olyan színeket is látnak, amit korábban nem láttak. Néhányan érzékeken túli észlelésről is beszámolnak, azaz olyan dolgokról szereznek tudomást, amelyekhez a hagyományos érzékeikkel korábban nem tudtak hozzáférni. Speciális élmény a korábban említett OBE, Out of Body Experience, azaz a testen kívüli élmény, amely kapcsán arról számolnak be például, hogy testemet elhagyva a műtő tetejéről láttam a sebészt, ahogy a testemet operálja. Utána visszatértem. Vannak transzcendentális jellegzetességek is. Úgy érzik például, hogy elhagyják a helyszínt. Egy másik dimenzióba vagy realitásba mennek át. Spirituális és misztikus lényekkel, elhunyt szeretteikkel találkoznak. Élményükben elérkeznek egy olyan pontig, ahonnan az életbe már nincs visszatérés. Itt fordulnak vissza. Grayson azokat a kérdéseket is felteszi, hogy hogyan értelmezzük ezeket az élményeket, és vajon mi okozhatja azokat. Utal az olyan fizikalizmus vagy régies nevén materializmus által illetett kritikákra, mint például az agyi oxigénhiány, vagy a gyógyszerek mellékhatásai. Elmagyarázza, hogy betegeinek évtizedek óta történő megfigyelései azt mutatják, hogy amikor az agy oxigénhiányos állapotba kerül, akkor ezek az emberek nyugtalanná, zavarossá válnak és megrémülnek. Ez pont az ellenkezője annak, amit NDI során látunk, ahol nyugodtak, elégedettek és örömöt élnek át. A kutatások azt is kimutatták, hogy amikor halálhoz közeledve valakinek egyre több gyógyszert adnak, annál kisebb valószínűséggel él át NDI-t. Ha mégis, az nagyon sekélyes, amiből arra következtethetünk, hogy nem gyógyszerek mellékhatásai ezek az élmények. A kritikusok olyan pszichológiai tényezőket is felelőssé tesznek az NDI élményért, mint az elvárás vagy a vágyakozás. Szerintük arra számít a személy, hogy meg fog halni.
Arra vágyik, hogy halott családtagjaival találkozzon, és beképzeli, hogy találkozik is velük. A kutatások szerint azonban sok NDE-ben pont az elvárásokkal ellentétes az élmény. Sőt, néha olyan holtakkal is találkoznak, akikről az élmény előtt nem tudták, hogy az a személy halott, csak élményük átélése után. Ezt pedig nem tudjuk vágyteljesítéssel megmagyarázni. Grayson példaként hozza fel annak a 25 éves írónak az esetét, akit súlyos tüdőgyulladással szállítottak kórházba. Volt, hogy nem tudott levegőt venni. Az osztály egyik ápolónője, Anita, rendszeresen látogatta őt. Egyik alkalommal az ápolónő elmondta neki, hogy hosszú hétvégét tervez, ami miatt más ápolók fogják őt helyettesíteni. Amíg távol volt, az írónak súlyos légszomj rohama volt, amely során újjá kellett éleszteni. Ez alatt NDE-t élt át. Élményében egy gyönyörű legelőn találta magát. Meglepetésére Anita odasétált hozzá. Anita, mit csinálsz te itt? Kérdezte tőle. Jack, vissza kell menned a testedbe. Kérlek, találd meg a szüleimet, és mondd meg nekik, hogy nagyon sajnálom, de roncsá törtem a piros autót. Utána a lány elsétált. Amikor Jack később az újjáélesztés után felébredt, mindenre emlékezett. Élményét azonnal elmondta az első nővérnek, aki belépett a kórterembe. Az nagyon megijedt és kirohant. Kiderült, hogy Anita a hosszú hétvégén 21. születésnapját ünnepelte. Szüleitől kapott egy piros autót. Amikor izgatottan kipróbálta, egy oszlopba csapódott, és röviddel utána meghalt. Mindez néhány órával Jack NDE élménye előtt történt. Grayson felteszi a kérdést, hogy Jack vajon miképpen tett szert arra az információra, hogy Anita meghalt, és hogy hogyan halt meg. Ismert a szakirodalomban egy ehhez igen hasonló jelenség, amelyre crisis apparition, magyarul krízis jelenés néven utalnak a kutatók. Ezek olyan rendkívüli élmények, amelynek átélésekor az egyén nem rendelkezik azzal az információval, hogy hozzátartozója meghalt, vagy közel került a halálhoz. Ennek ellenére olyan vizuális vagy hangélménye lehet, amelyben hozzátartozója, vagy ahogy feltételezik, annak tudatossága, lelke, közli vele a veszélyt, vagy a halál beálltának tényét, rendszerint élénk álom formájában. Grayson szerint az NDE legfontosabb jegye nem az élmény maga, hanem annak utóhatásai. Kiemeli, hogy az NDE ebben különbözik leginkább az álmoktól vagy halucinációktól, ugyanis a személyiség teljes megváltozását tapasztalja az élmény átélője. Rendszerint megváltozik a hozzáállása a halállal, haldoklással kapcsolatban, többé nem fél tőle. Az életben kevésbé óvatoskodik és inkább kockázatvállalóbb lesz. Emiatt pedig jobban élvezi az életet. Sokan arról is beszámolnak, hogy kevésbé értékelik már a világi dolgokat, a hatalmat és a presztízst, hírnevet vagy a versenyzést. Ezeknek többé nincs értékük a számukra. Gazdagodik a spiritualitáshoz való viszonyuk. Nem lesznek egyik vallás elkötelezettjei sem, de sokkal nagyobb spirituális kapcsolatot élnek meg mindennel. Együttérzőbbek lesznek másokkal szemben. Ezek miatt viselkedésük is megváltozik. Altruisztikusabbak lesznek, és jobban kedvelik a társaságokat.
többet önkénteskednek, és néha az értékeik is annyira megváltoznak, hogy szakmát váltanak. Segítő szakmákban helyezkednek el leginkább. Emellett az is igaz, hogy van, akinek NDI után nehézségei támadnak visszatérni ebbe a fizikai világba. Nehéz számukra, ahogyan mások reagálnak rájuk. Házastársuk vagy gyerekük nehezen viseli a személyiségváltozásukat. Szomorúság vagy harag töltheti el őket, amiatt, hogy visszajöttek. Néha saját mentális egészségüket vonják kétségbe élményük miatt. Mások őrültnek tarthatják őket. Éppen ezért gyakran mentális egészségügyi segítséget is kérnek szakemberektől. Ahogy azt a halál utáni kommunikáció esetében is láttuk, NDI kapcsán is további kérdéseket vet fel az agy és az elme kapcsolata. Az egyetemeken még ma is azt tanítják, hogy az elme az, amit az agy csinál. Minden gondolatunk, észlelésünk és érzésünk agyunk elektrokémiai működésének köszönhető. Azt azonban senki nem tudja, hogy miképpen. Az NDI azt implikálja, hogy az agy és az elme nem ugyanaz a dolog. Az elme sokkal jobban működik, mint valaha korábban, amikor az agy nem működik jól. Az NDI arra szolgáltat bizonyítékot számunkra, hogy az elme működik az agy aktivitása nélkül is. Egy ezzel kapcsolatban megfigyelt és leírt jelenség a terminal lucidity, terminális éberség. A jelenséget kutató dr. Michael Nahm és Bruce Grayson 2011-ben így határozta meg a terminális luciditást. Egy súlyos, mentális betegségben szenvedő haldokló személy mentális tisztaságának és emlékezésének röviddel a halál előtt történő, nem várt visszatérése. Ez jellemzően a haldokló utolsó percei, órái vagy napjai során történik. A pszichiáterek és orvosok korábban nem szenteltek figyelmet ennek a jelenségnek, annak ellenére, hogy megfigyelések és beszámolók vele kapcsolatban az utóbbi 250 évben rendszeresen előfordultak. Az olyan haldokló betegek kapcsán, akik Alzheimer betegségben, demenciában, agyi károsodásban, daganatban, agyvérzésben, agyhártyagyulladásban vagy krónikus skizofréniában szenvedtek. Határozott mechanizmust nem tudunk leírni vele kapcsolatban. Nahm és Grayson azonban kiemelik a különleges életvégi élményekkel kapcsolatos tudatosság fontosságát, mert az orvosok, gondozók, családtagok számára segíthet jobban felkészülni, amikor ilyen jelenségeknek tanúi lesznek, és jobban meg tudnak velük küzdeni. Az agy és a tudatosság kapcsolatát újabban úgy is magyarázzák, hogy az agy egyfajta szűrő, nem pedig a tudatosság létrehozója. Az agy olyan, mint egy rádióvevőkészülék. Odakinn sok rádióállomás van, amelyek párhuzamosan és folyamatosan sugároznak, de ha mindegyikre hallgatnánk, nem értenénk az üzenetet. A rádió hangolója egyszerre csak egy állomást választ ki, miközben az összes többit kiszűri. Ezért azt az egyet, amire figyel, fel tudja dolgozni. Az agy, mint testi szerv, azért fejlődött, amiért mindegyik más szervünk is, hogy segítsen nekünk túlélni a fizikai világban. Miközben pedig ezt teszi, fogja a teljes tudatosságunkat és kiszűri az összes irreleváns dolgot az agyból, és csak arra fókuszál, ami itt fontos. Hogyan találjunk menedéket és élelmet, házastársat, és hogyan védekezzünk a ragadozók ellen.
Tudjuk, hogy vannak szűrők az idegrendszerben, kezdve a szemünkkel és a füllel. Széles spektruma van az elektromágneses tartománynak, amiből mi csak egy kis részt vagyunk képesek látni. Nem látjuk az infravöröst vagy az ultraibolyát. Vannak állatok, amelyek igen, de számunkra ezek a frekvenciák nem fontosak. Nem látjuk a teljes tartományt, mert szemünk kiszűri. Fülünk is csak egy bizonyos frekvenciasávot hall. Az agy talamokortikális működése szintén szűr, és korlátozza azt, hogy mire tudunk figyelni. A prefrontális kéreg túlcsordulna az információfeldolgozás miatt, ha nem lenne kiszűrve a sok inger, amit felveszünk. Szükség van erre, hogy fókuszálni tudjunk. Erre a szűrő rendszerre a tudomány DMN, azaz Default Mode Network néven, azaz alapüzemmód hálózatként utal. Ez teszi lehetővé számunkra azt, hogy individuumnak érezzük magunkat. Ez a hálózat az agy különböző részeit köti össze. NDE vagy pszichedelikus utazások során a DMN aktivitása lecsökken. Ennek hatására énérzésünk azzal kapcsolatban, hogy egy diszkrét egyének vagyunk, lecsökken. Elveszítjük az egónkat, egynek érezzük magunkat minden mással, részeivé válunk az univerzumnak, egy transzcendentális tudatosságnak. Jelenleg ez a modell az, ami alapján azt gondoljuk, hogy így történnek ezek a jelenségek. A holtak jelenlétének észlelése. A második évad első Halál utáni kommunikáció című epizódját azzal zártam, hogy további kutatásokra van szükség jelenség megértéséhez. A témával kapcsolatos első szisztematikus kutatást a floridai Judy és Bill Guggenheim végezte 1988-ban. Alanyaik arról számoltak be, hogy meghalt hozzátartozójuk jelenlétét közvetlenül érzékelték, vagy azokat valamilyen formában megjelenni vélték. Első vizsgálatukban több mint 2000 személlyel léptek kapcsolatba, és 3300 esetet gyűjtöttek össze és elemeztek. Spontán és közvetlen halál utáni kommunikáció az, amikor valaki váratlanul érzékszervei segítségével egy meghalt szemét kezd érzékelni, látás, hallás, szaglás, érintés formájában. Legtöbben a jelenséget alvás közben, elalvás során vagy felébredés során tapasztalják meg. Az elhunytat olyan formában érzékelik, mint akinek bizonyos tulajdonságai a halál után is tovább élnek. A spontán azt jelenti, hogy az élők általi meghívás vagy bizonyos praktikák alkalmazása nélkül a halott személy lép kapcsolatba és kezdeményezi velük a kommunikációt. A közvetlen arra utal, hogy más személy, például médium, halottlátó, valamilyen eszköz, például szellemtábla, vagy valamilyen módszer, például nekromancia, halottidézés alkalmazása nélkül jön létre a kapcsolat és a kommunikáció az elhunyttal. A kapcsolatba lépés leggyakrabban egy üzenet közvetítése céljából történik, amely megnyugtató, feloldó, megerősítő és eleresztő, eloldó jelleggel bír. A kutatások szerint univerzális jelenségről van szó, ami minden kultúrában fellelhető, nemtől, életkortól, iskolázottságtól, kulturális háttértől és vallásos beállítottságtól függetlenül. Az ADC kutatások és a kutatók célja az, hogy a gyászolók segítésén túl az egészségügyi dolgozók számára is elérhetővé tegyék a kutatási eredményeket a jelenséggel kapcsolatban,
amelyet azok a saját munkájukban fel tudnak használni, klienseik jobb megértése, elfogadása és támogatása terén. A holtakkal való kapcsolatteremtés különleges élménye mindig is a gyászolókat támogató klinikai gyakorlat fókuszában állt. Számos munka kiemelte az ilyen élmények pozitív hatását a gyászra, de ugyanakkor a pszichopatológiával, halucinációkkal kapcsolatos kérdések is felmerültek a jelenség kapcsán. A halotthoz való kötődés megszakítását elsősorban a freudi modell erősítette meg, amely a veszteség elfogadását és a kötődés elhunytól való visszavonását, más emberek irányába való áthelyezését szorgalmazta. Ezzel ellentétben az újabb gyászmodellek a halotthoz való kapcsolódás fenntartására helyezték át a hangsúlyt. Fontos kiemelni, hogy az ADC élményekkel olyan utóhatások is együtt járhatnak, amelyek a gyászolót vagy környezetéből valakit nekrofán élménye kapcsán stigmatizációnak vagy kiközösítésnek tesznek ki. Élményüket leértékelik, patologizálják, amivel gyászukon túl meg kell küzdeniük. Különleges élményük kapcsán sokuk számára nem áll rendelkezésre egyfajta referenciakeret, amelynek segítségével az ilyen jellegű élményeiket értelmezni tudnák. Az ADC magyarázatára jelenleg 3 hipotézis létezik. Az első szerint halucinációról van szó. A gyászoló zavart mentális állapota okozza a torz érzékeléseket. Ez azonban nem magyarázza azt, hogy miképpen tesznek szert olyan új információra az ADC-t átélők, amelyet máshonnan nem tudtak volna meg, csak halott szeretteiktől. A második hipotézis szerint telepátiáról van szó, amely során az ADC átélője kapcsolatba lép az elhunyt tudatosságával, amely feltételezhetően túléli a halált. A harmadik hipotézis szerint az elhunyt szelleme vagy tudatossága valóban egy rövid időre manifestálódik, megjelenik, és az ADC szempontjából valós érzékelésről van szó. Az utóbbi 2 nem elfogadott, de számos jelenséget magyaráz. Nézzük most meg a gyászolók ADC élményeivel kapcsolatos kutatások eredményeit. Ezek ugyanis segíthetnek jobban megérteni azt a fenomenológiai, személyes nézőpontot, amellyel ezek a személyek rendelkezhetnek, függetlenül attól, hogy a kutató milyen hipotézissel közeledik a jelenséghez. A releváns kérdések között találjuk azt, hogy milyen körülmények járulnak hozzá leginkább az ADC kialakulásához, és hogy az ADC élménynek milyen hatása van az azt átélő személyre és gyászára. Kiderült, hogy az ADC átélése nem függ attól, hogy valaki ateista, agnosztikus vagy hívő. Az élmény értelmezése azonban ennél sokkal egyénibb mintázatot mutat, ami szoros összefüggést jelent a személy hitével és élettapasztalataival. Az ND élményhez hasonlóan a spiritualitás irányába történő nyitottá válás jelentősen nő az ADC élmény átélése után is. Az ADC-t átélők 80%-a egynél többször is megtapasztalja a jelenséget élete során. Köztük 35% esetében mindig ugyanaz a halott. 60% esetében mindig más halott jelenik meg. Jellemzően egyszerre több érzékszervi élményt élnek át. Például hallják, amint elhunyt szerettük arra kéri őket, hogy ne aggódjanak miattuk, mert jól vannak, és eközben érzik a halott kedvenc parfümjének illatát is. Vannak, akik az elhunyt jelenlétét érzik.
A halott személyisége és identitása felismerhetően áramlik ki ebből a jelenlét érzésből, ami lehetővé teszi számukra, hogy azonnal felismerjék őt. A jelenlét, bár láthatatlan, mégis van egyfajta sűrűsége, a térben meghatározható helyen jelenik meg, érzékelhető és pontosan érezhető a megjelenésének és eltűnésének ideje is. Az ADC-t átélők közel fele él át fizikai kontaktust a halottal, valamely testrészükkel, jellemzően érintés, nyomás, símogatás, csók, a váll megérintése vagy ölelés formájában. Ez a személyek számára megnyugtató élmény. Néhányan egyfajta energiaáramlatot vagy energiahullámot élnek át a kontaktus során. A megkérdezettek közel fele számára vizuálisan is megjelent a halott. Volt, hogy a házban történt, például este a hálószobában, de volt, hogy kint a szabadban, az autóban, vagy a repülőgépen éltek át vizuális jelenlétet. Alkalmanként a halott megjelenése együtt járt a hőmérséklet lecsökkenésével és a levegő mozgásával, fuvallattal. A jelenés hol egész alakos, hol pedig élességében átmenetet mutató részleges volt. Szilárdságukat tekintve pedig a páraszerű, átlátszótól kezdve a teljesen szilárdig terjedt. Néhányuk esetében a szemük előtt jelent meg a semmiből. Néhány másodperc vagy perc után azonban mindig eltűntek, vagy fokozatosan elpárologtak. Hirtelen eltűntek, vagy pislogás után, amikor újra odanéztek, már nem voltak ott. 80% azt állította, hogy megjelenésükkor üzenetet is átadtak számukra, szóban, gondolattal vagy arckifejezéssel. A legtöbben alvás közben, elalváskor vagy felébredéskor élik át a jelenséget. Beszámolóik szerint a halott megjelenése teljesen megkülönböztethető volt az álomtól, és ugyanazokkal a jegyekkel írhatók le, mint az ébrenlét során átélt ADC élmények. Az is kiderült, hogy minden 5. ADC-t átélő számolt be krízis jelenésről. Erről korábban azt mondtuk, hogy azt jelenti, hogy szerettük szelleme haláluk után jelenik meg számukra. Ez főleg úgy történik, hogy az elhunyt szelleme maga jelenik meg és közli a halálukat, mielőtt a személy másoktól ténylegesen megtudja, hogy valóban meghaltak. A személyek éber állapotban vagy alvásból felébredve látták, vagy hallották a szellemet, aki megkönnyebbüléssel, néha örömteli módon közölte saját halálának hírét az ADC-t átélővel. Azért jöttem, hogy elköszönjek. Most indulnom kell. Mondták, mintha valami utazáson vennének részt. Számos esetben az illető balesetben halt meg, nem pedig kórházban, ahol hosszú betegség után feküdt, amiből tudni lehetett, hogy előbb-utóbb meg fog halni. Bár a legtöbb ADC-t egyedül, tanúk nélkül élik át az emberek, vannak olyan esetek is, amikor a jelenést többen is érzékelik. Ezt megosztott ADC-nek nevezik. A megkérdezettek 85%-a nem ijedt meg a jelenés miatt. 12% azonban megijedt az élménytől. Félelmeik oka leginkább annak felismerése volt, hogy a halott képes kapcsolatot teremteni velük, és az, hogy talán elvesztették az eszüket, és megőrültek, vagy hogy a halott bántani akarja őket. A megkérdezettek 12%-a számolt be arról, hogy paralízist élt át ADC során.
azaz képtelen volt megmozdulni az élmény átélése közben. Az ADC hatására az élményt átélőknél jelentős mértékben nőtt a túlvilági létezésben és a holtak élőkkel való kapcsolatteremtési képességében való hit. Kiderült, hogy a megkérdezettek 31%-ának csökkent a halál félelme, 30% számára teljesen megszűnt a halálfélelem. 33% esetében azonban ez nem változott. Az ADC élmény 35% számára életüket teljesen megváltoztató élmény volt. 49% fontosnak vélte, 10% számára volt kicsit fontos, 2% pedig jelentéktelennek vélte az élményt. A gyászélmények és az ADC kapcsolatában kiderült, hogy azok körében jelentkezett gyakrabban, akik ritkábban gondoltak halottjaikra azok halála után. Az ADC-t átélők hozzávetőlegesen 1/3 nem gyászolt, ami arra utal, hogy az erős és intenzív gyász nem közvetlen kiváltója az ADC jelenségének, a közhiedelemmel ellentétben. A válaszolók 73%-a vélte úgy, hogy az élmény számukra megkönnyebbülést hozott. A találkozás élményét transformatívnak írták le, amelynek 2 jelentős jegye volt. Az egyik az üzenet, amelyet a halott adott számukra. A másik pedig az érzelem, amelyet az élmény során a halottjukon észleltek, és amelyet saját maguk átéltek. A gyász elfogadásával kapcsolatban 60% vélte úgy, hogy az élmény hatására jobban el tudják fogadni veszteségüket. 26% számára nem hozott megkönnyebbülést. A halottal való kapcsolatteremtés újabb lehetőségével kapcsolatban kiderült, hogy az átélők fele örülne egy újabb kommunikációnak. 1/3 számára azonban elegendő volt ennyi élmény. Nem akarnának belőle többet. Felhívhatnak-e bennünket a holtak? Az epizód elején már bemutatott Sharon Hewitt-Rowlett filozófus, független író, kutató, a Psychology Today rovatvezetője és a Mind and Meaning Institute létrehozója és igazgatója, a spiritualitás, a tudatosság és az anomáliás élmények szakértője. A Beyond Death, The Best Evidence for the Survival of Human Consciousness túl a halálon az emberi tudatosság túlélésének legjobb bizonyítéka, és a The Source and Significance of Coincidences, Véletlenek forrása és jelentősége című könyvek szerzője szerint még azok is, akik elfogadják a holtak jelenéseinek, és az olyan pszichokinetikus jelenségek realitását, mint például a kopogások, vagy a lámpa vibrálása, nehézségekkel találják szembe magukat a holtaktól származó telefonhívások realitásával kapcsolatban. Azaz, amikor arról van szó, hogy egy elhunyt személy telefonon keresztül lép kapcsolatba az élőkkel. Ezekben az esetekben jellemzően az elhunyt személy hangja manifestálódik, és néhány szavas vagy mondatos üzenetet fejez ki, ritkábban pedig hosszabban jelen van, és beszélgetésben is részt vesz egy beszélővel, ahogy az epizód elején bemutatott Owens esetében is láthattuk. Rowlett kiemeli, hogy azok, akik végeztek már kísérleteket elektromos hangjelenséggel, amire angolul Electronic Voice Phenomena vagy EVP rövidítéssel utalnak, azok tudják, hogy milyen nagy erőfeszítést igényel az, hogy akár csak egyetlen szót vagy kifejezést is tisztán ki lehessen venni, nem is beszélve a hang forrásának identitásáról.
Ennek ellenére számos esetben arról van szó, hogy a feltételezett, holtaktól származó telefonhívások esetében a halott olyan tisztán és kivehetően beszél, mintha élő emberi testben lenne a vonal másik végén. A holtaktól származó telefonhívásokkal kapcsolatos élményeket 100 éve ismerjük. Ennek ellenére a szakirodalomban igen gyér leírásokat találunk vele kapcsolatban. A témához vitathatatlanul jelentősen hozzájáruló személy a kaliforniai D. Scott Rogo, író, újságíró, a paranormális témák kutatója. 1979-ben jelent meg Phone Calls from the Dead, Telefonhívások a holtaktól című könyve, amelyet Raymond Bayless amerikai festővel és parakutatóval együtt írt. Könyvük bevezetőjében úgy hivatkoznak kutatási projektjükre, amely empirikus bizonyítékokkal szolgál a halál utáni életről és arról, hogy a két világ között telefon segítségével kontaktus teremthető. Több évnyi kutatás után arra jutottak, hogy ezek a jelenségek igen gyakran megtörténnek. Az emberek élményei eredetiek, amiket legtöbbször sokkolónak tartanak. A témát pedig a parapszichológia addig teljesen figyelmen kívül hagyta. Könyvüket nem azért írták, hogy a nyilvánosságot lenyűgözzék vele, hanem hogy a bizarr történésekre magyarázatot találjanak. Kifejezik nézetüket azzal kapcsolatban is, hogy az ilyen kutatások sokat mondhatnak nekünk pszichikus lehetőségeinkről, világegyetemünkről, az életről, a halálról és annak lehetőségéről, hogy az élők valóban kommunikálni tudnak a holtakkal. Pszichikus kutatóként gyakran keresték fel őket az emberek, kaptak levelet vagy telefonhívásokat, amelyben különleges élményeikről számoltak be nekik. Az évek során jelentős mennyiségű anyaguk gyűlt össze a profetikus álmoktól kezdve, a telepatikus üzeneteken át, a szellemi jelenésekkel való találkozásokig. Alkalmanként ezek a történések igen bizarrnak mondhatók. Ha van valami, amire parapszichológiai munkájuk megtanította őket, az az, hogy maradjanak mindig teljesen nyitottak, de legyenek mindig szkeptikusak. Soha nem utasították el az emberek történeteit, személyes, anomáliás élményeikkel kapcsolatban. Ezt azért tették így, mert néha a legbizarabb történetekkel kapcsolatban derült ki, hogy azok abszolút autentikusak. 2012-ben jelent meg a Brit Northampton Egyetem pszichológia professzorának, dr. Callum Coopernek Telephone Calls from the Dead, Telefonhívások a holtaktól című könyve. Cooper a modern kor elektromos kommunikációs eszközeit vizsgálja a holtakkal való kapcsolatteremtésben. Történeti szempontból kiemeli, hogy az 1920-as években Thomas Edison is érdeklődött a terület iránt. A Scientific American hasábjain arról írt, hogy el fog készíteni egy olyan eszközt, ami segít kommunikálni a holtakkal. Ez a spirit phone vagy necrophone olyan készülék lett volna, ami képes detektálni a holtak lelkét, és azokkal kommunikálni. Ebben a spiritualizmussal átszőtt korban legalább fél tucat más kutató és felfedező is elkezdett dolgozni egy ilyen eszközön. Köztük volt Nikola Tesla is. Edison 1931-ben úgy halt meg, hogy a szellemekkel való kommunikációt lehetővé tevő eszköze nem készült el. A brit parakutató Harry Price is érdeklődött az eszköz iránt, és megpróbálta elkészíteni a másolatát. Az American Society for Psychical Research, azaz a pszichikus kutatás amerikai társaságának kutatója Herbert Carrington is megpróbálta replikálni, de Pricehoz hasonlóan neki sem jött össze.
Raymond Bayless a 70-es években végezte kutatásait a poltergeist jelenséggel kapcsolatban, és utána D. Scott Rogóval összeállt, aki nagyon ügyes volt abban, hogy a kutatási eredményeket érthető nyelven adja át a különféle közösségek számára. Kapcsolatba léptek pszichológusokkal, parapszichológusokkal, és megkérdezték őket, hogy vannak-e ilyen eseteik. Akiknek volt ilyen, azok megosztották velük, mert az igazat megvalva sok mit nem tudtak kezdeni ezekkel az elszeparált esetekkel. Beszéltek az átélőkkel, és első kézből kaptak leírásokat az élményekkel kapcsolatban. Így jött össze 50 olyan eset, amelyben az alanyok arról számoltak be, hogy a holtakkal kommunikáltak telefonon keresztül. Beszéltek szemtanúkkal, telefontársaságokkal. Eseteik között találunk olyan telefonhívásokat is, amelyek akkor történtek, miután a személy meghalt, de akit hívott, még nem tudta, hogy a személy halott, és utólag derült ki az anomália. Ez szintén a korábban tárgyalt crisis apparition, azaz krízis jelenés területére tartozó jelenség. Raymond Bayless 1980-ban elektromos kommunikációnak nevezte el a jelenséget. A technológia fejlődésével az emberek a lehető legkülönfélébb módokon bizonyos anomáliás kapcsolódásokat értelmeznek, néha még a televízió statikus képernyőjén általuk észlelt alakzatok formájában is. Ezt hobbi szellemvadászok is elkezdték gyakorlatként alkalmazni. Ennek neve Instrumental Transcommunication, ITC, amelyet néha hollywoodi filmekben is láthatunk. Cooper kiemeli, hogy ma a technológiában olyan funkciók is megjelentek, hogy egy üzenetet időzíteni lehet, ahogy az mikor kerüljön kiküldésre. Így, ha például valaki közben meghalt, üzenetét így halála után is meg lehet kapni. Ezt könnyen úgy lehet észlelni, mintha valaki a halálból lépne velünk kapcsolatba, pedig csak a technológia jellegzetességeivel találkozunk. Ennek ellenére mégis igen ijesztőnek tűnhet a számunkra. A technológia folyamatosan fejlődik, és közben megjelent az AI is, ami még tovább bonyolítja a jelenség kutatását. Az olyan témák, mint a becsapás és az önbecsapás szintén tovább fűszerezik a jelenség modern vizsgálatát. Mégis, ha mindezeket félretesszük, akkor is maradnak rejtélyes kommunikációk. Cooper szerint arról lehet szó, hogy valamilyen pszichokinetikus módon a diszkarnálódott személy el tudja érni, hogy a telefon megszólaljon. Számos magyarázat létezik azonban a paranormális mellett arra, hogy az emberek miért gondolják azt, hogy holtaktól kapnak telefonhívást. Gondoljunk csak vissza az epizód elején bemutatott Owens esetre, amelyben a feleség azt élte meg, hogy barátjuk Lee telefonált, aki valójában egy ideje kómában volt. Nem valószínű, hogy halála előtt ténylegesen felhívta őket. Az sem tűnik magyarázatnak, hogy Owensék csak halucinálták az esetet. Akkor tényleg a halott Lee Epps hívta fel őket? Ez szintén hihetetlennek tűnik. Ennek ellenére Owensék esete csak egy azon esetek százaiból, amellyel a noetikus tudomány, más néven parapszichológia kutatói találkoznak az olyan egyéb, különleges jelenségek kapcsán, mint a testen kívüli élmény, a kísértések, a poltergeist, vagy a holtakkal történő pszichikus kapcsolatfelvétel. A korábban is említett Laurent Kasprowicz, francia szociológus 2018-ban írt könyvet a postmortem telefonhívások témájáról. Phone Calls from the Beyond című könyvében
17 esettanulmány szerepel, és a szerző gondolatébresztő elméleti megfontolásokat is ad. Kasprovic saját élménnyel is rendelkezik, amely az első eset a könyvében, és valójában ez vezette el a téma tanulmányozásához is. Kutyájának halála után érdekes üzenetet kapott a telefonjára. Majd másnap a család vezetékes telefonja éjjel-nappal csörgött. Amikor felvették, senki nem szólt bele. Amikor felhívták a telefontársaságot, azt mondták nekik, hogy rendszerük nem észlelt hívást a számukkal kapcsolatban. Arra a következtetésre jutottak, hogy valami a telefonkészülékkel lehet, nem pedig magával, a vonallal. Volt, hogy kaputelefonjuk egyszerre szólalt meg a telefoncsörgéssel. Egyik alkalommal, amikor a telefont felvették, kezdetben csönd volt, de utána kopogásokat hallottak, morzeszerű kopogásokat. Rájöttek, hogy egy kopogás nemet, két kopogás igent jelent, ismerve a poltergeist esetben előforduló igen-nem kérdésekre adott, kódolt, pszichokinetikus válaszok mintázatát. Elkezdtek kérdéseket feltenni, és pontos válaszokat is kaptak. A kommunikáció során a kagylóban még nehézkes kutyalihegést is hallottak. Ettől megrökönyödtek, mert kutyájuk tüdőrákban halt meg. Ezután az eset után a jelenség teljesen megszűnt. Az anomália mélyen érintette Kasprovicot, és meg akarta tudni, hogy mi volt ez az egész. Elkezdett hát környékükön, Észak-Franciaországban, a belga határ közelében érdeklődni, és igen hamar arra kellett rájönnie, hogy ez a jelenség sokkal elterjedtebb, mint azt gondolta volna. Elkezdte hát gyűjteni az elhunyt emberektől származó telefonhívásokkal kapcsolatos élményeket. A legtöbb esetben kimondott üzenetek szerepeltek, élő beszéd vagy üzenetrögzítő által. Volt, hogy a telefon anomáliás módon viselkedett, üzeneteket kezdett el rögzíteni, de a vonal végén nem volt senki. Szöveges üzenet is volt a gyűjtésben, és egy számítógépen keresztül érkezett chat üzenet. Kasprovic a kutatásban kimutatta, hogy alanyai egyike sem ismerte a jelenséget, mielőtt azt átélte. Nem számítottak rá, hogy ilyen élményben lesz részük. Nem voltak prekoncepcióik azzal kapcsolatban, hogy miképpen kell ennek történnie. Gyűjtése alapján több mintázatot is azonosított a holtaktól származó telefonhívások jelenség kapcsán. A telefonhívással egy időben valami más egybeesés, szinkronicitás is történt. Például egy évforduló, vagy a halál beálltának pontos ideje. Ezt a motívumot dolgozza fel a 2005-ös White Noise, azaz Fehér Zaj című film is, Michael Keaton főszereplésével. Hallani lehet valami légzés vagy sistergés hangját a vonalban, vagy egy fémes hangot, távolinak hangzó beszédet. A hívás nem az illető saját telefonjára érkezik, hanem egy barátéra vagy rokonéra. Olyan telefonról érkezik a hívás, ami le van merülve, vagy ki van kapcsolva. A telefonszolgáltató képtelen lenyomozni a hívást. Közvetlenül a hangrögzítőre érkezik az üzenet, a telefonvonal használata nélkül. Az üzenet megnyugtató, vagy figyelmeztetést közöl. Jellegzetes kifejezések, szójárások ismerhetők fel, ami segít felismerni az elhunyt identitását. Valami olyasmi van jelen, ami nem stimmel. Kasprovic egyik esetében egy fiatalasszony, Severin édesanyja meghalt. 3 hónappal később anyósa felhívta és kérte, hogy menjen át hozzájuk, mert üzenet érkezett az ő számára. Át is ment és meghallgatta. A hang ezt mondta a rögzítőn. Severin, képzeld el, Sarah itt van velem. Jól vagyok, ne aggódj. Severin, itt vagyok. Mindketten jól vagyunk itt.
Sarah Severin halott kutyája volt. A hangüzenet alapján a forrás Severin halott édesanyja lehetett. Severin azonban nem ismerte fel anyja hangját. Bár a felvételen hallható hang minősége jó volt, mégsem hangzott az anyjának. Ez a Kasprovic által említett egyik jellegzetesség, amire úgy utalt, hogy az embernek az az érzése, hogy valami nem stimmel. Az aneszteziológus Jean-Jacques Carbonnier 7 ok, amiért hihetünk a túlvilágban című könyvében beszámol egy esetről, amikor egy élő személy pszichokinézis segítségével elő tudja idézni azt, hogy valaki őt telefonon felhívja. Mindezek alapján felvetődhet bennünk, hogy az emberek rendelkezhetnek olyan képességgel, amelyben pszichokinetikusan kiválthatják, hogy azok felhívják őket, akikre nagyon vágynak, hogy halljanak felőlük. Ez annak lehetőségét is felveti, hogy az élők pszichokinézis segítségével olyan telefonhívásokat tudnak előidézni, ami látszólag a holtaktól származik. Ezzel kapcsolatban Kasprovic alaposan megvizsgálva a jelenések és az elektromos jelenségek természetét, csak úgy, mint a médiumságot, arra a következtetésre jutott, hogy a bizonyítékok kétértelműek. Esetenként azt látjuk, mintha az elhunytnak szerepe lenne a jelenségekben, különösen akkor, amikor az információt átvevő számára az adat korábban nem volt ismert, vagy azokban az esetekben, amikor ugyanaz az elhunyt személy jelenik meg egy időben különféle embereknek, különféle lokációkon. Más holtaktól származó telefonhívásos esetben viszont olyan részleteket talált, amelyek arra utalnak, hogy azok nem a holtaktól származnak. Segíthet-e a holtakkal való kapcsolatba lépés a gyásszal való megküzdésben? Az 1990-es években Raymond Moody arról írt, hogy sok halálközeli élmény velejárója az, hogy a személy azt éli át, hogy egy elhunyt szerettétől útmutatást kap. Arról számol be, hogy az emberiség évszázadok óta ügyeskedik azzal, hogy halálközeli helyzeteket és ezekkel járó élményeket teremtsen, amelynek egyénre gyakorolt hatása igen meghatározó. A görögök például létrehoztak egy olyan elrendezést, amelyet a holtak orákulumának neveztek. Olyan hely volt ez, ahová az emberek azért mentek, hogy megidézzék a holtakat, és velük konzultáljanak. Moody pszichiáterként olyan modern pszichomanteumot hozott létre, amelyben a gyászolók a halálközeli élményekhez hasonló olyan víziókat élhetnek át, amelyek nem halucinatórikusak, és amelynek jelentős, pozitív utóhatásai vannak. Jorge Villanueva, a Puerto Rico Egyetem kutatója szerint a pszichomanteumot ma nem azért alkalmazzuk, mint régen a görögök, azaz, hogy segítségével extraszenzoros percepció, ESP révén a jövőről információt szerezzünk, hanem hogy megvizsgáljuk annak pszichi jelenségekkel kapcsolatos vezetőképességét. Villanueva kiemeli, hogy a korábbi kutatások szerint a laboratóriumi pszichomanteum helyzetben átélt élmények sok tekintetben hasonlítanak az elalvás során létrejövő hipnagóg és a felébredés során jellemző hipnopomp tudatállatokban megtapasztalt élményekhez. Az utóbbiakra jellemző a magasabb pszichvezetés is. Az elsötétített szobában történő tükörbe bámulás folyamatát azonban nem csak a parapszichológiai kutatásban, de a gyászfeldolgozásban is alkalmazzák. 3 évtizednyi kutatás és azok eredménye van mögöttünk ezzel kapcsolatban, amelyek azt mutatják, hogy segítségével olyan területek kezelhetők, mint a megoldatlan érzések, a gyász, a bűntudat,
a bánat és a kommunikáció utáni sóvárgás. A Psychomanteum elrendezésben résztvevő gyászolók arról számolnak be, hogy az üléseknek jelentős pozitív hatása van az életükre. Lényegében 5 lépésben zajlik a folyamat. Először beszélgetnek és kérdőívet vesznek fel a személlyel. A második lépésben támogatják őt abban, hogy emlékeket idézzen fel az elhunyttal kapcsolatban. A harmadik lépésben egy elsötétített szobában ül, egy tükröt bámulva, miközben elhunyt szerettére gondol. A negyedik lépésben az élményéről beszélgetnek. Végül ismét beszélgetnek és kérdőívet vesznek fel vele, hogy lemérjék a folyamat hatását. A kutatók egy további lépést is alkalmaznak, amelyben hetekkel a folyamat lezárulása után is megvizsgálják a hatást. A Psychomanteum helyzetben résztvevők a tükörben megjelenő képekről, az elhunyttal való beszélgetés élményéről, hangokról, fényekről, testi érzékletekről és szagokról is beszámoltak már. Sokan abban hisznek, hogy az ülés végére összeszedett üzenetek valójában a holtaktól érkeztek hozzájuk. Ezek az élmények kísértetiesen hasonlítanak a médiumokat meglátogató gyászolók élményeihez. A Parapsychological Association, azaz Parapszichológiai Társaság egykori elnökei, Helene Vabé és Everton de Oliveira Maraldi az alábbiak szerint foglalta össze a médiumság gyásszal való megküzdéssel kapcsolatos kutatásának fontosságát. Maraldi szerint tudományos és klinikai szempontból a gyász és a médiumság közötti kapcsolat kutatása azért fontos, mert az elhunytakkal megélt kommunikációs élmények viszonylag elterjedtek a gyászban, és azoknak nagy érzelmi, pszichológiai és jelentést létrehozó következményei lehetnek. A területen elvégzett szisztematikus kutatás segít elkülöníteni az adaptív élményeket a stresszes élményektől. A gyász kulturálisan érzékeny modelljei mentén informál bennünket, és hozzájárul a mentális egészségügyben és gyászkísérésben megjelenő, igen finom, bizonyítékokon alapuló megközelítések kialakításához. Vabé szerint a médiumság gyásszal kapcsolatos találkozása alapos tudományos figyelmet érdemel, mert az olyan érzelmileg sérülékeny időszakban fordul elő, amikor az átélt élmények hozzájárulhatnak a jelentés létrehozásához és a gyógyuláshoz. Ám ha rosszul kezelik, akkor a nagyobb distresszhez. Az empirikus kutatás különösen fontos az olyan kultúrákban, ahol stigma és csönd övezi az ilyen élményeket, lekorlátozva ezzel a nyílt párbeszédek lehetőségét, és azt a képességünket, hogy megérthessük annak adaptív és maladaptív útjait. A médiumság teljesen elfogadott spirituális gyakorlat például Brazíliában, mind a gyász folyamatának támogatásában, mind pedig a túlvilágban való hit kapcsán. A brazilok hatalmas érdeklődéssel fordulnak afelé, hogy kiderítsék, vajon a médiumok képesek-e információt a szokványosnak tartott módokon felül megszerezni. Ezt a jelenséget AIB, azaz anomáliás információbefogadás névvel illetik. Az AIB kapcsán nagyon sok kvalitatív kutatás létezik, amelyekben a gyászoló családtagok az elhunytaktól információt szándékoznak szerezni. Egy ilyen elrendezésben például a médium levelet ír a gyászoló szülők elhunyt gyermeke nevében. E gyakorlat neve pszichográfia. Az AIB gyakorlatainak kvalitatív elemzéséből azt látjuk, hogy az ilyen médiumi intervenció jelentős hatással bír a mentális egészségre, különösen pedig a veszteséggel és gyásszal való megküzdésre.
Dr. Peter és Elizabeth Fenwick, neuropszichiáter, neurofiziológus kutatópár és az életvégi jelenségek szakértői úgy vélik, hogy terápiás hatása van annak, ha adaptív kötődést tartunk fenn a halottal. A continuing bonds, azaz köteléket fenntartó megközelítések fő terápiás célja az, hogy rekonstruálják a gyászoló és az elhunyt közötti kapcsolatot. Kiderült, hogy e megközelítés, amely olyan eszközöket is magában foglal, amelyek segítségével a gyászoló az elhunyttal kommunikál, igen hatékony a gyászterápiában. Az elhunyttal való közvetlen kontaktus élményét ADC, After Death Communication, halál utáni kommunikációnak nevezzük. Az ilyen kommunikáció létrejöhet egyrészt spontán, ahogy azt a Guggenheim kutatásban láttuk, másrészt akarat útján, például pszichomanteumban, médium közvetítésével, de ilyen az MIADC, azaz a meditáció által kiváltott halál utáni kommunikáció is. A gyászterápia hagyományos megközelítései gyakran figyelmen kívül hagyják azokat az élményeket, amelyek a gyászoló számára segítséget nyújtanak. A Durham Egyetem antropológia professzora Douglas Davis azt találta, hogy a tradicionális gyászmegközelítésekben főleg az elhunytól való kötelékek visszavonását hangsúlyozzák. Ebben a breaking bonds, azaz a kötelékek felbontását szorgalmazó paradigmában a gyászolót arra bátorítják, hogy érzelmi kötődését csökkentse az elhunyttal, ha a gyászából gyógyulni akar. Az ilyen gyakorlat azonban ellentmond a gyász természetes folyamatának. Davis azzal érvel, hogy a gyászoló szülők például gyakran érzik annak szükségességét, hogy megosszák történeteiket elhunyt gyermekeikkel kapcsolatban, és hogy velük a köteléket fenntartsák. Ennek ellenére a Breaking Bonds paradigma az ilyen kötelékek fenntartását helytelenül patológikusnak tartja. Davis megfigyelte, hogy a gyászterápia hagyományos megközelítései a korai anglo-amerikai gyakorlatokat tükrözik vissza, amelyek teljesen figyelmen kívül hagyják a gyász spirituális aspektusait. A gyászterápia integratív megközelítésére van szükség, ha tekintetbe akarjuk venni a gyász több dimenzióját. Dennis Klass és munkatársai a Continuing Bond Theory által pont ezt a lehetőséget nyújtják számunkra. Dr. Robert Neymeyer, a University of Memphis pszichológia professzora és munkatársai interjút készítettek 500 olyan gyászolóval, akik 2 éven belül veszítették el szerettüket. Kiderült, hogy a jelentés létrehozása, azaz a képesség, hogy veszteségüket életükbe integrálják, és a kötelék fenntartásának erőssége fontos tényező a gyász élményében és a gyógyulásban. A jelentés létrehozásának magas foka együtt jár a jobb gyászolási kimenettel és a gyász élményének védelmi faktoraival. Ez arra a következtetésre vezette a kutatókat, hogy az elhunyttal való kapcsolódás fenntartása a jelentés létrehozása által segít megküzdeni a gyásszal. Az adaptív kötődés kialakítása segíti a gyászfeldolgozást. A halál utáni kommunikációban a kötődés folyamatos fenntartásának élményét találjuk meg. Az ausztrál dr. Michael Barbato palliatív orvos, az életvégi élmények kutatója és munkatársai szerint az ADC természetes része a gyásznak, és alapvető a gyászterápiában is. Palliatív környezetben kimutatták, hogy a gyászolók túlnyomó része arról számol be, hogy érzi elhunyt szerettének jelenlétét, hallja a hangját, érzi az illatát.
szokatlan történéseket tapasztal, taktilis és vizuális élményt él át, és a halottal álmodik. Megfigyelték, hogy az ADC gyakoriságával nő a vigasz érzése. Azonban, ha az élmény közvetlenül a veszteség után jelenik meg, akkor az inkább distresszes. Barbato és munkatársai megfigyelték, hogy a legtöbb ADC-t átélő személy meg akarja osztani élményét másokkal. Szerintük éppen ezért be kellett témát rakni a pszichiátriai kezelés gyakorlatába is. Nem szabad sem figyelmen kívül hagyni, sem pedig patologizálni. Gyászterapeuták számára azt ajánlotta, hogy klinikai gyakorlatukba vegyék fel az ADC jelenségekkel való foglalkozást, mivel annak pozitív hatása van a gyász intenzitásának csökkentésében. Bár az ADC legtöbb esetben spontán alakul ki, vannak esetek, amikor akaratlagosan idézik elő. Az úgynevezett mirror gazing, azaz a tükör bámulásának gyakorlata során a személy saját szemének tükörképét nézi abból a célból, hogy anomáliás élményt hozzon létre, ami hozzájárul az elhunyt szerettével való kapcsolatteremtés élményéhez. Az ADC indikációjának további fontos eleme az ellazult állapot megteremtése. Az ilyen elrendezésben a résztvevők gyakran arról számolnak be, hogy látják az elhunytat a tükörben, és hogy ők maguk is mintegy belépnek a tükörbe, és ott találkoznak szerettükkel. Ezek az ADC élmények jelentéssel teli élményt és vigaszt nyújtanak a gyászoló számára, amelynek hatása legalább 5 évig is eltarthat. Ahogy korábban láttuk, a Psychomanteum vizsgálataiban jellemzően előtte és utána kérdőívet vesznek fel a gyászoló résztvevőkkel. Az adatok szerint az indukált ADC formájának előnyös hatásai vannak a gyászolókra nézve. Így ma a gyászterápia egyik lehetséges eszközeként tekintenek rá a kutatók. Az indukált ADC egy másik formáját jelenti a médiumság. A médiumság egy látszólagos kommunikáció az elhunyt és egy olyan személy között, aki a kapcsolódást támogatja, és akire médiumként hivatkoznak. A médiumság gyakorlatát megtaláljuk az afrikai, ázsiai és a törzsi kultúrákban is, amire a vígasz keresésének gyakorlataként tekinthetünk. A médiumság kutatása 2 fő területre osztható. Az első a médiumok olvasásának pontosságát kutatja. A második terület a médiumokkal való tapasztalatokat és élményeket vizsgálja. A médiumság gyászra tett közvetlen hatását azonban csak kevés empirikus kutatást célozta meg eddig. A holtaktól kapott telefonhívások témája kapcsán megismert brit dr. Callum Cooper és munkatársai a médium által facilitált halál utáni kommunikáció terápiás hatását vizsgálták meg gyászolók esetében. 3 olyan gyászolóval dolgoztak, akiknek szerettei 5 éven belül haltak meg. Interjút készítettek velük gyászukkal kapcsolatban a médiummal való találkozás előtt és után. Valamennyien ADC élményről számoltak be a médiumi ülés során. Azt mondták, hogy az ülés vigaszt hozott a számukra. Kezdetben azt gondolták, hogy kapcsolódásuk az elhunythoz elveszett, de a médiumi ülés után felismerték kötődésük folytatólagosságát. Az ülés utáni interjúk eredményei azt mutatták, hogy a gyász tünetei lecsökkentek a médiumság élménye után. Ez azt jelenti szerintük, hogy az elhunyttal való kötődés fenntartásának élménye alapvető fontosságú a gyász folyamatában, amelynek létrejöttét a médiumság elősegítheti.
A kutatók azt is kiemelték, hogy a gyász terápiájába ezeket az elemeket érdemes lehet beemelni. A pilot kutatás alacsony elemszáma ellenére azt is megmutatták, hogy a médiumság és a gyász kapcsolata miképpen tanulmányozható. A 2026-ban elhunyt dr. Ellen Botkin, amerikai pszichológus és munkatársai kifejlesztettek egy módszert, amelyben a gyászolók látszólag kommunikálni tudnak elhunyt szeretteikkel. Ennek az Induced After Death Communication, IADC, indukált halál utáni kommunikáció nevet adták. A folyamat azzal kezdődik, hogy a résztvevők instrukció segítségével az ellazultság állapotába kerülnek. Ezután arra kérik őket, hogy idézzék fel elhunyt szerettük képét, és maradjanak a keletkező érzéssel ez alatt. A beszámolók szerint a résztvevők gyakran azt érzik ilyenkor, hogy elhunyt szeretteik átölelik őket, ami vigaszt, megkönnyebbülést és megerősítést hoz. Botkinék szerint terápiás hatások legalább 2 évig fennmaradnak. Az IADC lehetővé teszi a kötődés fenntartását az elhunyttal, és csökkenti a gyász intenzitását. Ehhez hasonló eredményeket kaptak, amikor a gyászkísérés során vezetett meditációs gyakorlatot vagy mindfulness gyakorlatokat alkalmaztak. A Brit Derby Egyetem pszichológia professzora William Van Gordon és kutatótársai 2018-ban a Meditation-Induced Near-Death Experiences, azaz a meditáció által kiváltott halálközeli élményeket vizsgálta, haladó meditálók mintáján, és azt figyelte meg, hogy azok olyan élményekről számoltak be, mint az én szétesése, a tér és az idő érzékelésének megváltozása, és a más világi lényekkel való találkozás élménye, amelyek között szerepeltek az elhunytak is. A kutatási eredmények szerint ezek az intervenciók csökkentik a gyász intenzitását, ami egybecseng az irodalomban continuing bonds, azaz a kötelékek fenntartását szorgalmazó irányzat olyan egyéb beavatkozásaival, mint például a pszichomanteum, a médiumság vagy az IADC. Ezek mindegyike bizonyítottan előnyös a gyászkísérés során, hiszen segítenek jelentést találni a veszteségben, rekonstruálni a kötődést az elhunyttal, ami előnyös a gyászoló számára, és ami a gyászterápia legfontosabb célja is. Az elhunyttal való kommunikáció élménye pedig segít elérni ezeket a célokat. A Northampton Egyetem kutatói a médiumságot a gyásztanácsadási folyamat szemszögéből is megvizsgálták, és elsősorban pozitív pszichológiai perspektívából elemezték. Kiderült, hogy azok esetében, akik médiumi tanácsadást keresnek, az adaptív megküzdés szempontjából nagyobb hatóerővel rendelkeznek. Hatóerő megélése abban a hitben is megnyilvánul, hogy az életet a történtek ellenére továbbra is érdemes élni. Az jobb is lehet. Ezt poszttraumás növekedésnek nevezi a szakirodalom. Ezt korábban úgy definiáltuk, mint olyan pozitív, személyes változást, ami egy túlélő személy olyan nehézségeiből származik, mint egy trauma, illetve annak pszichológiai következményei. Növekedési szemlélet arra az elképzelésre épül, amit Seligman és Csikszentmihalyi úgy fogalmazott meg, hogy az emberek értelmes és kielégítő életet akarnak élni, és ápolni akarják azt, ami bennük a legjobb, és élményeiket a szereteten, munkán és játékon keresztül igyekeznek kiterjeszteni. Sokaknál, akik médiumokkal konzultálnak, úgy tűnik, hogy pontosan ezeket a jegyeket fedezhetjük fel, még akkor is, ha a spiritizmus teljesen kívül esik érdeklődési köreiken, vagy hiteiken.
Jogos kérdés, hogy a médiumság és a túlvilág bizonyosságának keresése nem-e fájdalommal teli élmény azok számára, akik ilyen ülésen részt vesznek. Inkább azt látjuk, hogy békét és veszteséggel való megbékélést hoznak a gyászolók számára. Emeli ki az arizonai Dr. Julie Bichel, a Windbridge Research Center kutatási igazgatója, és a világhírű amerikai pszichológus, parapszichológus Stanley Krippner. Más szavakkal, a médiummal megélt, különleges élmények alapvető, alternatív formáját jelenthetik a gyásztanácsadásnak, ami inkább egy spirituális megközelítési formának tekinthető. Amikor az anomáliás élményeket a gyász kontextusában vizsgáljuk meg, azt látjuk, hogy azoknak jellemzően terápiás és pozitív hatásai vannak az olyan kutatók eredményei szerint, mint Bichel, Krippner vagy Cooper. A médiumságra egy olyan terápiás formaként is tekinthetünk, ami a hatóerő érzését adja a gyászoló számára, aki azt éli meg, hogy elhunyt szerettével folyamatos kötődést élhet meg, ami részét képezi az adaptív alkalmazkodásnak. A témakutatói úgy vélik, hogy a tanácsadás, a klinikum, a pozitív pszichológia, a parapszichológia együttműködése olyan előnyöket hozhat, amit a gyászkísérés gyakorlatában használhatunk fel. A médiumi ülések javítják a rezilienciát is, amit korábban úgy határoztunk meg, mint egy viszonyt a pozitív alkalmazkodáshoz, amire különösen komoly nehézségek közepette építhetünk. Úgy is mondhatjuk, hogy a gyászban a médiumi ülések vagy a spontán anomáliás élmények olyan puffer funkcióval rendelkeznek, amihez a halál utáni élet reménye kapcsolódik. A figyelmet megköszönve búcsúzok el hallgatóimtól. A Hamu 4. évadjának 4. epizódjában az életvégi élmények világát vizsgáltuk meg. Az anyag összeállításához felhasznált források megtalálhatók az epizód szövegében. Amennyiben élményét, kérdéseit megosztaná, vagy egy konkrét témát kérne, amit egy későbbi epizódban feldolgozhatunk, kérem, jelezze számomra a Hamu leveles láda linkjén keresztül, ami szintén megtalálható a szövegben. Ha pedig egy jelentős változással, életeseménnyel vagy gyásszal kapcsolatban támogatásra van szüksége, vegye fel velem a kapcsolatot. Elérhetőségeim, szolgáltatásaim és további források a blackribbon.hu oldalon találhatók meg. Köszönöm, ha egy like, megosztás vagy feliratkozás által segít abban, hogy az itt tárgyaltak másokhoz is eljuthassanak. Én Polyánki Balázs vagyok, a csatorna házigazdája, és az epizódot Paulo Coelho gondolataival zárom. A halál nem az élet vége, csupán egy másik kezdet.